Sziasztok, Krumplik! A mai videóban játszunk Roblox Squid Game-et. Csatlakozva vagyok a jó barátomnak, Edvarda, úgyhogy ja, ez extra lesz. Amúgy tévélni fogunk egész ide alatt azért, mert tudod, hát ilyen jó. Újak vagyunk, és nem gondoljuk, hogy olyan sok like-ot vagy ezt annyira hozzánítok kapunk, de ha akarjátok, like-oljátok a videót. És mondjátok meg, hogy mi a probléma, hogy mindent így fixöljek. Szerintetek, hogy a kezdés átlátott lehet, de az nézd, megnézzük, hogy mi legyen a bekezdés, és azt mondanám végig utána. Hát, így csak viccbű. De... Na, skippeljük ezt, menjünk az első játékba. Tényleg nézd. Jaj, nekem. Végig van. Tehát biztos nem fogjuk meggyőzni, de jó, próbálhassuk. Na szóval, végül is beérni vagyunk, szóval mi nem szoktunk káromkodni. Hát nem, valamikor vélem. Csak néha. Na, menjünk a közepibe, azért már a legjobb. Mit történik most fő? Sütöttél fő? What? Oké. Bandage. Igen. Oké, gyere ide a szélibe, gyere egészen ide a szélibe, ez a legjobb nem akarom, hogy így. Mi az Isten? Na. Holnap Fortnite-ot videózni, ha akarjátok. Van kettő választék, az első az, hogy Minecraftot fogunk videózni, vagy Fortnite-ot. Úgyhogy hát írjátok le, és azt, amit akartok. Azt fogjuk videózni. Amit én nektek tettem, az... Oh my god. Greenlight volt, azt nem hozzuk. Én is élem. Oh my god. Oh my god. Nem megmondom. A fakalába. Ezek befittetnek a játékba, csak hogy eljussanak a végére. Nem hiszem. Induljon már! Ez az! Első! Let's go! De szigma vagy. Ilyen lassan. Ilyen lassan még. Akarok valakit így. Oh my god. Az akkor nem bántom, menjél innen. 10 másodperc. Hát mindenki bejutott. What the heck? Szóval még. Hát ez... Hát igen, a hide and seek, ha mind a ketten pirosak lennénk, vagy kékek, akkor csak menjünk egymás után, és akkor úgy team menjünk be, és könnyebb lesz. Ez a... De én nekem meg az Edwardnak van egy jó, nagyon jó ötletünk. Az ötletünk, hogy mikor hide and seek van, akkor bemegyünk az egyik safe zone-ba,
szobába, és akkor csak ottan állunk egy helybe, azt várjuk, hogy vegyél valaki. Ha vegyél valaki, akkor szépen a kezünk. Nem az a játék. Ez így de nincsen bizt. Nincsen punch. Ez Mi? nem bírsz vele könni a hide and seek-be. Az másik játék volt, amit játszottunk. Ja, elfelejtettem. Igen, én vagyok a 099 képzelve. Na, igen, én meg te vagyunk a profitok. Ezek mind nubok. Na, Dalgóna, csak ne kapjam el a Mona Lisát, mert akkor kész vagyok. Ez bejön. Hey, mész innen. Akkor nem tudod, akkor csak nyomkodjanak. Oda nyomkodjanak. Aha. Jó, igen, ott nem szabad húzni, azért akkor több... akkor többet fogod elrontani. Háromszor elrontod annyit az le. Ki büszkeségem? De lettél meg? Ugye most... Na, az nem mellé szállt. Eredj innen, mit csinálsz? Hagyjam. Na, nézzük a Dalgónát, mi lesz itt, mi lesz, na, hajde. Ne lüdösségre, mi az Isten? Hogy én meglikjelek. Umbrella. A fakanába. Na. Mi az Isten kapott ez a gyerek? Valami kis figurát kapott, vagy mi a... Az a Mona Lisa hátamelyik van. Jaj, ne. Aztán Már valaki meghalt. Jaj, ne. a figurás. Nem. Úristen, jó, várjál, ezt a felét kell most. Ezek csillag volt, ezek csillag. Csillagon meghalt. Az hogy lehet? Ez az, nem törtem meg egyszer se Umbrellán. Let's go. Au! Ne lüktössé már, mi a bajod el? Gyerünk! Bírod te azt! Gyerünk! Ez az! Megcsináltam a figurát, mi? Igen. Az azért már rage velünk, igen. Semmi oka nincsen, csak az, hogy van oka. Ó! Na, vegyük el a kimbapot. Kimbap. Gyere, vegyük el a kimbapot, gyere ide. Vegyük el a kimbapot. Miért is? Ne! Jaj, meghalt. Jaj, ne. Jó, már vegyük el a kimbapot. Hát de ne lüktös már. Hagyjál már. Mi a bajod én? Ezek banánokat dobálnak, mi az Isten? Na, hajde már, hagyjál. Hagyjál kimbapot. Mindjárt meg tudok én. Gyere, az ágyakon a másikot, nem esem. Oké, várj, hun vagy. Azt sem tudom, hogy hun vagy. Ajjaj, ezek már akarnak engemet. Ajjaj, mert elég a vízik. Szaladj. Nem. Tudjál már be! De mi
35 másodperc maradt. Ójaj. 30. Persze, hogy tart. 20 másodperc. Na, hajde gyerek, hajde. Nézd. Hol vannak a gyerekek? Na, gyerek. Jó van akkor. Intermission. Ha, én már nem ütött egy senki, egy darab. Mit lükdös engem, he? Mit lükdös engem? Egy kidobott a banán. Elcsúsztam a banánon. Hát én... Hát én nekem van egy ötletem. Most ha egyedül vagyok, akkor van ötletem. De ha Seeker vagyok, akkor nincsen ötletem. Akkor csak még előre, mint a... Vere vagy gyerek. Na nézzük, mi lesz itt, mi lesz itt. Nézzük, mi adom. Na, nézzük. Ajjaj. Ezt utálom legjobban. Igen, azért, mert tényleg mindig én megszoktam. Akkor mindig mérges vagyok, és kirújtvelek, és nagyon sokat áramkodok. Igen. Csak ne, inkább ne annyira. Én nem bírok odaérni, nem áll. Nem bírok odaérni. Na nézzük már, mi lesz én, hajde. Ó, Embert elütőj. Mit akarsz engem lelőni? Mi az Isten? Mit csináltam én neked? Jaj, neked. Mit kapok? Ne. Seeker vagyok, nem már. Seeker. Jaj, nekem. Kaptam a kést. Jaj, nekem. Ember, de jó animáció van erre. Na, gyerünk! Ó, az a gyere, próbál én tőlem szökni. Ó, ajjaj! Ide ezt tud lükdösni? Hallom. Jössz mindjárt vissza. Jössz mindjárt vissza, hát én tőlem nem fogsz elszökni. Nem bírom fölhívni. Mi? Elég gyorsan. Ne! Üsd már nagyon! Gyere már ide! Ne! Nem bírom elérni. Ne! Nem bírom eltalálni. Ne! Ez az! Majdnem kinyit a szó, majdnem.
majdnem, csak majdnem. Majdnem. Szóval. Jó van akkor. A saját teammate-em akart égemet leszúrni. Jaj, de jó, de még nézzel. Várj, kettő hide remaining. Jaj, még kettő gyerek van. Vagyunk ő. Várjál, ha egy kiút kapsz, akkor mész a következő meccsbe, vagy mi? Igen. Ez már egy gyerek, balra. Hol a gyerek? Nem is gondoltam kinyitni az ajtókat. Aja, valami a felházna mögött van. Nem itt van. Ilyen? Mi? Nincsen itt senki. Ha onnan egészen arra, mi az Isten beszélsz? Nem tudok kimenni. Erre megy, erre. Erre itt van, még utána. Jaj, nem mutat itt többet, nem mutat. Fölöttem. Most nem, én túléltem. Aha, megöltem már egyet. Mire volt egy majd? Aj, most mi mér? A Glass Bridge, vagy mi? Igen. Aj, nem már. Erre meghalok rögtön. Nem egy első. Hát egy senki sem fog menni elsőnek, akkor mit csináljak? Hát akkor így hülye. Hát jó van, megpróbálok. Ajjaj, oké. Igen, de amikor mész előre, azt tudsz, akkor nyomjad a zolvat névbetűt. Mert ha megírsz, csak szólva. Hát tudom ezt, játszottam én ezt. Ja, ez nem a Glass Bridge, ez a Rope Swing, vagy mi a neve. Na, csak. Ha. Ja, hát ezt kivittem már. Úgyhogy szerintem jó lesz ez. Nem lesz ebben baj. Amit Smoke Grenade-eznek itt, jaj, ez nem jó. És nem látni semmit. Menjön már nem áll. Aj, nekem, mi az Isten? Nem látok semmit! Na végre elment. Láttam én azt, várjál. Jó. És menjen ez. És még én. Gyere meg! Nagyon van, azt kivittem easybe. De jaj, most méne a Glass Bridge, én úgy tudom. Igen. Ez jó lesz. Az plusz. Én
1, 2, 3, 4, 5. 5-en vagyunk. Hát ez most mi? Hogy akarja, hogy kivigyük ezt, hát? Nem szeretem a Bridge-ot. Mert meg fogok halni rögtön. Sajnos. Who goes first in Glass Bridge? Hát én nem tudom, gyerek. Nem tudom. Én nem szeretnék menni, csak annyit mondom. Csak annyit mondom. Menjek én elsőnek, ja? Hova még? Tényleg, hova még? Menjek én elsőnek? Szerintem jobbra még. Hogy fogjuk egészen eljutni a végig? Ajaj. Ez baj. Oké. Oké. Nem szabad. Le fognak lükni. Írtam left. A bal az a left, a jobb az a right. Golden. Hát sajnálom, de én nem akarnák menni. Én elmegyek, bocsánat, azért. Menjek? Hát ez nem segít semmit. Az, hogy rádott a banát. Banán, ami 100 grammos, kevesebb. Oké. De jó. Ez az? Jó. Ja, a baconnek van az a De még hátrafele, hogy nehogy lelükjönek. Ja. Szerintem jobbra megint. Nem, most left. Wow, jó mondtad. Jobb? Vagy bal? Szerintem még egy left. Biztos nem akarok leesni. A kurva banán, bocsánat. Az a banán nem segít sokat. Nem segít egyáltalán semmit. Egy perc maradt, jaj nem. Nem fog így reveal-ölni a bridge-öt, vagy melyik jó? Jó! Te meg azt mondtad volna, hogy megint bal. Mi estem én le? Mi estem én le? De persze, akkor, aha. Ezek túlműnek, ezek mindegyik tudja, hogy melyik. Van Glass. Úgy látszik. Jó van akkor. Akkor ennyi volt a videóból. Mondjátok, hogy mi volt a baj ebben a videóban, hogy valamit én megcsináljak, vagy valami. Meg hogy az intrót, hogy csináljam, hogy legyen még mindig ez a rubrik, legyetek, vagy valami más. Ja, az volt a videó. Sziasztok!